egy kemény hét áll mögötted, és ezt még megfejelted egy nagyon szigorú pénteki programmal. Mesélj róla, kérlek! Igen, a mai nap folyamán Győrbe tartottunk egy szakmai napot, amin a szövetségkapitány úr beszámolt az elmúlt év eseményeiről és a sikeresen megvívott Románia elleni mérkőzésről. Nagyon jól sikerült, nagyon sokan látogattak el, örömteli volt az edzőkkel és rengeteg játékossal találkozni, akik kíváncsi voltak az előadásra. Aztán üljön vissza a saját házunk tájára. Van egy nagyon szomorú hírünk, ami arról szól, hogy ugye egy játékosunk nagyon szomorú bajba keveredett. Igen, hát sajnos a versenysport az ilyen, az élsport. Van, aki sikerrel le tud játszani úgy egy egész bajnokságot, úgy egy egész karriert, hogy semmilyen sérülés nem éri. Sajnos ez nem így alakult, a horvát Szabolcs súlyos sérülést szenvedett, sajnos elszakadt neki a keresztszalagja és a porc is csúnyán megsérült neki a térdébe. Jövő héten hétfőn a reggeli órákban fogják műteni a Szabit, és innen is kívánok neki mielőbbi gyógyulást, és a csapat visszavár, és sok sikert és kitartást a felépüléshez majd. Aztán nem kerülhetjük ki, egy komoly mérkőzés áll előttetek a hétfői napon, én legalábbis komolynak gondolom. Igen, én is úgy gondolom, hogy elég komoly mérkőzés lesz. Volt szerencsém megtekinteni a legutóbb a zalaegerszegi csapatnak a hazai környezetben játszottak az Aramis ellen, egy nagyon-nagyon jó mérkőzésen. Igaz, hogy hazai pályán vereséget szenvedtek, de nagyon-nagyon sok helyzetet dolgoztak ki, és akár fordítva is alakulhatott volna ez az eredmény, hogy az elején berúgják a helyzeteket. Készülnünk kell rájuk, mert nagyon-nagyon jó kontráznak, és egy nagyon egységes csapatról lévén szó. Szeretnénk itthon tartani a 3 pontot, ugye a legutóbb hazai környezetben sajnos nem sikerült, a Nyílt Gyulajtól szenvedtünk vereséget, és úgy gondolom, hogy nem tehetjük meg azt, hogy ilyen szép számú közönség előtt, akik kilátogatnak hozzánk hétről hétre, és már idegenben is elkísérik a csapatot, hogy még egyszer ilyen eredményt érjünk el itthon. Szóval még egyszer mondom, hogy szeretnénk itthon, és itthon is fogjuk tartani a bajnoki 3 pontot hétfőn.